Valentinian is. Első Valentinianus császár, aki élete vége felé itt töltött, itt telelte át tulajdonképpen a háborúk nehéz pillanatát, bár a kanyarba halkolta itt a Pannonia vonalán, de a téli időszakra ez volt az egyetlen olyan város, amiben a nagyobb létszámú légiói el tudta szállásolni. A helyszíne a mai Rompierben látható, a helytartói palota, és szép leírások is vannak, és ezek a láncsások, szaláriai láncsások az ő testi épségét bizonyították ebben a 4. században. Majd aztán jöttek azok az adventumi legények, akik évek óta állandó fellépői a szombathelyi karneválnak, a Collegium Gladiatorium csapata Aquincumból, és tulajdonképpen már a 30. is túl vannak. Ez még a római birodalom viszonylatára is egy hosszú ideig működő úgynevezett lanista, tehát gladiátor képző iskolának számított, és produkciójukkal egész Pannóniát, de Illirikumot is bejárták, és természetesen Itáliába, Hispániába is megfordultak. Tehát mind a mai napig viszi a Pannónia dicsőségét a területére. Produkciójukkal, hogy mit tudnak ezek a fiúk, holnap délután is megjelenhetnek meg a Ferences Kercen Gyöpén, ahol egy igazi gladiátor küzdelemet láthatnak állni. És akkor itt jön a polgári részleg a városnak, hiszen Szalária nem katonaváros volt. Már átfordultak is különböző alakulatok a történelem során, megpihentek, köszöntsék őket egy nagy tapsal. Két Viktor, ugye a konzuloknak, illetve a római előkelőségeknek jártak a Viktorok, 12 Viktor. Itt vannak az eszőgyalábok értelemszerűen, a Fasters, ha így jobban tetszik, aztán később egy mozgalom is így vette fel a nevét a 20. században. A Fasters között pedig néha egy kétfejű bárdot is láthattak. Ez egy civil város volt, és a provinciál két részre osztották, ez az első század végén, alsó és felső Pannóniára, majd 2 évszázaddal később 4 részre osztották, osztották meg 12 részre is. Az egyik székhelye biztos, hogy Szalária lett volna, hiszen a vallási kultuszoknak, illetve hát a tartományi gyűléseknek volt a színhelye. Az ókori Rómában ugye a város vezetői Dúrdinek hívták, itt természetesen a mostani vezetők felett. Még hozzáadott a díjazás polgármesterünk, a polgármesterek, dr. László Győzőtó, Horváth Attila és Horváth Szolárnak. Yeah, you move there. Nagyon népszerű volt nyilván a védett területeken elterjedt birkózás is, ennek a népszerűsége meg is maradt a 21. században. Aki kocsi a haladás birkózó tapasztalatai ünnepel, pedig egy miallatot nagyobb szakasztát láthatják, az épületben az belépítőzőnek a szakaszán vezetését, külön hűgetők tehát haladás kerülésű épületben, nemes bánat és harcát, bármit tetsző segítségével. Ezt a görögöktől vették át.
eredetű szó. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen! Aranyos víz van, elindultak, város, teljesen négyzetrásos, de nagyjából említettük, hogy a városban a népesség az nem kontinuális, az változott, de a település a folyamatosan van. Most olyan csoportok következnek, akik a népvándorlás zűrzavarát. Köszi! Az elején a Szarmaták, a Pannonia Szármátika alakulata, akik hát több ízbe is betöltek ide, de nekik meg volt az a jó tulajdonságokról, azok ellenében. Aztán a klasszikus germán csapatok következnek a Nordegard képviseletében, akik nyilván a 4. században Iban nyo yung anak ni ano, wala ba? Say hi! Jelezni a Kelet-Európával megjelenő lovas monarchiában, illetve Semes Palikai nagyon csinos lovas íjászok, akik Kelet-Európában érkeztek. Hát elsősorban a legismertebbek azok közül ennek a nagyon-nagyon hosszú sornak a végén aztán volt egy olyan nép, amely nem csak a betöréséről volt ismert, hogy lovas nomád nép, hanem arról is, hogy itt maradt. Megtetszett neki ez a Kárpát-medencei terület, és ezen a vidéken alakítottak államot, és ez volt a hogy megmaradtak, ezek voltak a magyarok. Nasa gitna. Több millióra minden ilyen csapást ki tudtak emelni. Elsősorban azért, mert egy államszövetséget hoztak létre, így az eteltől ezt a fogalmat szerint érzelmezésre teljük. Aztán a szövetségek révén, miután látták, hogy ganda ng babae na. hosszú ideig eltartott, míg felvették a kereszténységet, és ezt az államot az elit úgy kezelte, hogy mindig keresztény maradjon. Tehát voltak olyan pillanatok, amikor visszaestek a pogányság bűnében a 11. században. És megérkeztek közben a nappalita Galagóziás, ami látni a Galagóziás fesztiválos résztvevő és elmondható, hogy a szabályok történelmi fordulán elmaradtak a
Nagyon szimpatikus van, hogy ezt a különböző magyar szövetség közreműködésére hagyják elő. Nyilván is ezzel kívánják értékeltetni, hogy minden Very high. Elmondjuk egyébként jól választottak példáit Istvánnak szüneségben, de nem sokat készültek el a testőről beszélnek róla a császár, és egy tilos értem garantálta azt, hogy akkor Magyarországon adótekintenek Look, Gabi, look. És akkor most következzen Szombathely büszkesége, már kicsik még a reálkorban, dicsőséget szereznek már. Bizony, hiszen mostanában szából keletre utaztak, és jól tudom, akkor Kínában és Japánban szereztek érdemeket, csak gratulálunk nekik ezeket a sikereket. Akik nyilván majd a magyarban egy kis produkciót vagy ízelítőst is adnak azokból a bemutatokból, amelyek külföldön versenyszerűen távoli Japánba, itt a számukra néptávoló Kínába és sok-sok dicsőséggel térnek maga ezen a nyelven. Előbb is gratulálunk a felkészítőknek, akik jövő hétre újabb és újabb diákokkal ismerkednek közélünk rá. Galing naman nila mag-jumping doon. És a elműhetetlen testvérvárosi Klaumbajrán, aki nyilván itt a középületi hangulatot kívánnak figyelni a gimnazista, a fiatalkorú csapatnak, az artisztikának, vásári mutatmányoknak, ennek nyomítnak végig. Paalam sila. Bukas kami punta dyan. Ating lang. Oo. Galing. Baton naman yung tag.
Openile. Értelmében 1777-től Szombathely püspöki székhely lesz, ez a később való időszakát jelenti, és szülisokat adott arra, hogy a városnak egy modern képe legyen, és lényegében a város első nagy modern korszakának nevezik a szívi korszakot is, a püspöki palota, illetve sorrendben a szeminárium püspöki palota, illetve a nagy templom felépülve vele szemben a Győrbei ház. A Győrből érkezett egy Tesco-ban csoport, ugye a Győri egyébként van két egyik főszereplője is, de az elmúlt évtizedben során is állandó szereplője a karneválnak. Az átlagforgatás, mint említette, az Itáliából, de eredetileg a harcászatnál használják jelzés értékkel, aztán később már az itáliai városok állandóan küzdöttek egymással, de mondjuk ilyen lájtos változat, a csapták, az elpusztítással voltak, akkor egyre inkább a különböző városok fejlődnek megvezetni a rendszeret. Én úgy tudom, hogy hajtálni településeken értek, hogy azon a területen építettek új házakat, általában ezek földszintesek voltak, de nagyon keményen követték azért a módit, hiszen lehetővé vált számukra a postajáratok következtében, hogy nem csak Sopronban, de különösen Bécsben járnak, és hát a hölgyek ide elválták a világtörvény előtt a Bécsi Jókiszedékból. És itt akkor már egy nagyon alapulatot következik. Magyaróról érkeztek, és Magyaródi Sándor huszárok, illetve a soproni huszár hagyományokról egyesületet láthatják. Majd utána szintén ezt a könnyűlovas hagyomány ápoló és követő 11-es huszárezred, 1889-től települt ide Szombathelyre, felépítették Look, the pony. egy év alatt egyébként, akik ott van, egy év alatt épült fel a lovassági laktanyag, és ez a laktanyának volt az a jó tulajdonsága, egyedülálló tulajdonsága, hogy valóban lovassági laktanyag. Tehát minden úgy van kialakítva, ami egy ezred elvár. Ez az alakulat lényegében 1912-ig állomásodott itt Szombathely, majd utána átvezényelték Galíciába, és természetesen az első világháborúban részt vett. Itt ugye uránusok jönnek, ezekben az uránusok is hasonló felszereléssel bírtak, csak ők a birodalom második feléből soroztattak be ezeknek az egységekhez. Pár évig voltak itt, mert aztán 1914-től mentek ki ők is a frontra, elsősorban a keleti frontra mentek ezek az egységek. Most a huszárok lőni fognak, úgy látom. Állandó vita volt a monarchiai időszakában a közös hadsereg fejlesztéséről, és akkor is a magyar politika elit sokat tett azért, hogy a monarchia hadsereget segíték úgy szerűsíteni, maga akaratát erőltette állandóan, ami arról szólt volna, hogy a magyar egységekre jöjjenek létre újabb és újabb fegyverek. Így jött létre majd a magyar tüzérség is, 1912-től ugyanosan a Ludovicától képeztek
tüzértiszteket is. Nem is kellett végezniük, mert 14-től már mehettek a frontra és élőben. Ez volt a Vörös Sándort is idégezni és akkor a 14-es huszárokban lovasság voltak. Ugye a városban előszeretettel mondták, hogy miután katonai egység ide települt, innét kezdve a bálokon a lányoknak meg kellett megkeselve tárolni, mert mindig találtak kiváló táncpartnereket. Aztán látjuk egy század előtt autentikus juhászt, azon helyen csak részben fordultak. Nagyon hamar kitiltották az első területéről a nagyállathaszontartást. Egy kicsit lassabbak menjenek. Tehát a 19. század végén ruha, költeményekre látható. Ahogy megfordultak a várospolgár, és utána bármilyen furcsa, hogy vasi legények, sőt szombathelyek is megfordultak, a közös hadsereg tengerészeti egységénél, ott kicsit hosszabb volt a szolgálati idő 4 év, de mintegy 20%-on Magyarországról származott, bár a tengerészeti legénység legnagyobb része az horvát eredetű volt, és utána itáliaiak voltak, de a magyar egység is nagyon fontos volt, sőt a magyar kormány erőltette, hogy fél évvel olyan hadihajtók épüljenek, ahogy mondjam, sokat nem használt az első világháborúban. Majd aztán a keletbeli vásárosokban látványos ágok következnek, illetve különböző technikai szerkezetekkel állnak elő cirkuszi mutatványosok, artisták, előművészek, csongőrök, tűzmadarak, időutazó mutatványosok szállták ide. Gondolom, hogy helyen foglaló. Ayan, kumakain ng apoy. Tűzmadarak, időutazó, mutatványos, időgép. Oh my God. Jó, és ezt követően egy Győri Honvéd Hagyományozó Egyesület, a Magyar Király Honvédség felszerelésében, ugye ez is így szép történet, Szombathelyen 2 laktanya is volt, itt a dualizmustól örököltek, az egyik a említett lovassági laktanya, majd aztán a másik a gyalogsági laktanya, ez is egy közös ezredély volt, ez a Kálvári úton látható, annál csak nyomokban, mert különböző cégek költöztek be az egykori laktanya épületébe. Ugye 1919-től ennek a katonai egységről új levele nemzeti hadsereg, ez a nemzeti hadsereg vonult be Budapestre Lehár vezetésével november 14-én, aztán 2 nappal később egy ilyen látványos bemutatás keretében maga Horthy Miklós is a honvédségi fehér lovon keletföldi pályaudvartól belovagolt a parlamentig. Akkor nemzeti hadsereg volt ennek a neve, és Szombathely ekkor Still one there, eating the fire. egy katonai körnek parancsnokság lett, és egy nagyon tekintélyes ember vezette, Lehár Antalról van szó, akinek a testvére talán híresebb lett. Az apa eredetileg katonai zenész volt, és akkor a családi örökséget úgy osztották, hogy egy gyerek katona lett, a másik zeneszerző. És Leár Ferenc közismert operettszerző, és ünnepelt operettszerző volt a 2 világháború között is. Most a Lehár Antal egységei veszik át a Budapestet is a románoktól, mert vonulnak a Duna-Tisza köz és Tiszántúlra is. Van az egész történetben egy furcsa kavalkád, ugye, többek között 1921 márciusában 4. Károly ezért is jön Szombathelyre, mert úgy bizott a legitimista Lehár Antalban. Többek között azért jött üzenet, hogy Mikes János püspökkel különösen jó barátságot ápolt, nem 19 után, hanem még 15 előtt. És hát a kísérlettel, hogy átvegye a Magyarországon az államfői jogokat, ezt nem sikerült, ugye az általat egy
Jigab. külső nagyhatalmak támogatásával, majd 1921-ben No more. Yeah! megpróbált ezt megsikerült. Look the bike. Look at the bike. Akkor nem Szombathelyre, hanem majd Bajára vezetett az útja. A következménye az lett, hogy megfosztották a trónjától, és 1922. január 1-től úgy hívják a hadsereget, hogy Magyar Királyi Honvédség. Ha már nincs király, akkor legalább nevezzük úgy, hogy Magyar Király. No more fire. 1919 márciusában egy kormányrendelet vezeti be, hogy Magyarországon kell használni a magyar királyi jelzőt. Ez nem a parlament döntése volt, hanem a Simonisan a kormánynak a döntése. Most elületnek az egyenruhájában jelentek meg a díjak. Szombathelyen nearly finished. 38 a nagy átszervezés, 37-es program alapján. Harmadik katonai középparancsnokság, a harmadik hadtestparancsnokságban Szombathelyen, és ennek a programnak a része volt, hogy tüzérlatanyát is építenek. Ez a Paragvári úton romokban, pontosabban hát orvosi rendelő formájában maradt romok, és ez a tüzérségi laktanya 45 és 42 között a szovjet hadsereg birtokában. Most pedig itt a felvonulásokért nagyon kedvelt részletosok, ez a naturalizált hagyományos kerékpár, hozás, népszerűsítő, hagyományőrző alakulat is, de a szándékük az, hogy ezért a kerékpárnak Hindi matapametitin ako. Ayun ang cute, oh. Bike. Very small the wheel. Ah, yeah. Yeah. Wait lang. Go here. Look, ay last na to. Yeah. Nauna, no? És nincsen karneváli felvonulás határ nélkül, a részekben létezett csoportja, támadás, bobrővészek, Rugby.